Laci, hol a kabátod? Hol a kabátod? Autóba? Szólj annyira! Anyuka, hallod anyjuk? Állítólag, hogy esőkabát kellene. Jasný na slavnostný nástup, nechcete sa my alebo čo? Lovašov, Pavlováš, Vyjostáš. Organizátor, ideš rozdávať ceny. Lovašov, Pályára. Hagyászanak meg, Sasa! Ázni akarnak biztos! Ázni, na? Na, azt akarnak! Mi ugyan leszel itt, nem áznak el? Lássuk a könnyeket majd, amit majd hullasztanak. Nechceme moknúť, tak poďme. Po slávnostnom nástupe a vyhodnotení máme ešte jednu disciplínu, ktorú by sme chceli zvládnuť bez toho, aby sme zmokli, tak vás poprosíme o troška tempa pri tom sedlaní a pri tom jazde dovnútra. A nézők meg azért nem meneküljenek, mert hogyha meg is áznak, de legalább lehet nyerni egy lovat úgy, hogy az azért. És még lesz tombola húzás, ešte bude tombola, ktorej hlavnou cenou je koník, ktorý sa nachádza v kruhovke. De azért a lányok jobban el vannak fáradva, mint a fiúk, mert a fiúk nyerikben vannak, a lányok azok még rendben a lovak mellett. Lányok sajnálják a lovakat. Persze. Fiúk jobban bírják a nyerikbeülést. Sasa, lehetnek venni tombolát? Lehet? Lehet. A Stázinál lehet. Hol? Hol van a Stázi? Kiabálj a mikrofonba. Stázika, szeretnének venni tombolát. Merre jársz? Gyere ide a tribűnre, légy szíves. Stázi, tribűn, tombola. És a piszkaligéknál van még egy fölösleges esernyő, akinek esetleg kellene. Készültek mindenre, látod? Ez egy rendes anyag. Hát de ki az, aki ernyőlő, ki elmer gyünni? Kotráhó. Igen. Ez az első azért van, mert lassúk vagytok. Igen. És mi a? A lányok már hoztam befelé, már merték rúgni a lovat, de verseny közben még nem. Azt is láttok, mindent látunk. Barbi, inkább üljél föl, elázik így a gyerek. Nem kár a nyerege? Így is úgyis elázó. Kellene itt valakinek tombola? Hol lehet? Mikor? Stázika, itt majd lehet vásárolni, csak még a lányok, amelyiknél van a tombola, azok keresendők. Stázi! Agra mond bómatik. Stázi Kotra, tombolát szeretnének venni az emberek? Ha itt vagyok, nem megyek még haza. Nagyon helyes. Kotra Peti, gyere díjat kiosztani. Segítő majd? Hol a kalapon? Add oda a kalapot. Kicsit elbasztunk, megyünk a eredmény kihirdetésre lovagba. Fanni, adogatod meg a Petinek a kokárdát? Fanni! Még valaki ilyen.
Menjél le a Petihez, hogy csajó is legyen ott. Valaki menjen, Attila az jó Itt nincs egy csaszok. Attila, fazekas? Hipnotáj. Jó, nem muszáj futni, látunk ma. Sasit nem zavarom, jó? Sasit is várok a csajt. Ne csak mink alszunk meg. Akkor menjél fog. Jaj, régi ismerés már. Tudtam, nem jött már csak a Béla. Jó van, akkor hajj rá! Akkor, Peti, kezdhetünk? Kezdhetünk. Mindenkit szeretettel üdvözlünk itt a díjátadón, aki a lovasok dekorációját fogja elvégezni. Moderátor testvérem Sasa, főbíró Fazekas Attila, és ugyebár házigazda Kótra Peti. Hát, jó, működünk. Kezdünk Pole Bending Junior. 10. hely, Beata Piszkaliková, Regina, Szekeres Kolárovó, 96 másodperc 07. 9. hely, Bence Kis, Mancika, Nyékvárkonyi Lovasklub, 82 másodperc 65 század. 8. hely, Romanka Piszkaliková, Regina, Szekeres Kolárovó, 46-45. Jessica Kisová, 7. hely, Fida. Nyíves Nyírócé, az idő pedig 45-70. 6. hely, Viktória Kertajová, Gina, Szekeres Kolárovó, 43 másodperc 06. 5. hely, Piate Miesto. Ja? Nagyon elindultam. Jó voltál. Ötödik hely, Piate Miesto, Karin Újvárjóvá, Dagfire, Kotra Ranch, 41 másodperc 49 század. Erre fire! Gratulálok! Csóka Béla. Utána máma egyet csókakból kapsz. Szerencsére nem szóltál. Negyedik hely, Niki Magyarová, Szami Nyíres Nyírócé, 32 másodperc 10 század. Harmadik hely, Tretie Miesto, Pole Bending Junior, Eleonora Kotra, Dagfire, Kotra Ranch, 31-42. Már lehet menni tombolát, aki érdeklődni. Itt vannak a csajok tombolával a kezükben. Na mit akar? Gratulálunk a kis csajoknak. Második hely, Druhé Miesto. Lórika, ne menj el, tarts fel és nézd ide! Paulina Bunilová, Mary, Jéka Langódbor, Rövezna Záhod. Hol az első? Első első hely, Prüvé Miesto, Nati Szabová, Sára, Zsigofar Bohata, az idő 24-86. Paulina
mala čas 14, 24,95 a Nati 24,86. Fordulj ide, jó? Figyelj! Fordulj ide, légy szíves, hallod? Kategoria Open. 10. miesto. Pole bending Open. 10. Tomi Hodosi, Firefly, Másik Pan Boata. 28-42. Csak az érdeklődés kedvéért a 28-as idővel junioroknál 3. helyen végzett volna. 9. hely Zsakli Holková, Kodi, Kotrarancs, 25-90. 8. Laci Takács, Potter Cruiser Smart, Takács Westerrancs, 25-21. 7. Monika Matuseková, Titán, JK Langoldor, Rönesve Gáhon, 24-20. 6. hely Peti Kis, Feminiszkipként, Jékvárkonyi Lovasklub, 23-84. Ötödik hely. Meglepetés számomra, de szerintem nem csak a számomra, lehet, hogy a érettségének tudható be. 5. helyen René Tóth Kamikaze, Viktor Irány Zende, 23-34. Sugárcsávó. Legalább megünnepültek rendesen érettségit? Ki volt a másik, Peti? 4. hely Stützőmiesztó, Tamás Takács, Romeo Takács, Westerrancs, 23-28. Te is érettségiztél, Tomi? Igen. Hallottuk? Pedig nem is döntött. Nem adott itt. Ez volt itt a baj. Tomi, fordul meg azt. Legközelebb el kell küldeni ide az összes érettségizőt. Külön kategóriát! 3. hely. Ricky Viesto, Peti Kotra, Kassa Cameron, Kotra Ranch, Kamenni volt 23-17. Nyomjatok a kezébe valamit. És mi volna még, hogyha tudna lovagolni? Ez az. Igazi hülye angoltak. Nem tetszik neki. Második hely, Druhé Miesto, Laci Bobek, Timotej, Kepason Eszvadi, 23-0-0. Ilyen is. Ügyes vagy, fiam, ez jó idő volt. Megvettem meg apádom! Még a Timo nem ér meg. Mi lenne még, hogyha nem lenne semmi baj? Első hely, Druhé Miesto, Martina Skalova, Sani, Ires Mirocev, 22-75. És nem kell megérni a nézőknek, ez nem egy póni, hanem egy nagyon ügyes, gyors kis lovacska. Ja, hogy ki van mosva 90 fokon, és hogy összemegy. Martina! Martina, ale bieli głos nie ma. Pole bending, Profi Open. 3 lovasunk volt, 3. helyen. 3 lovasunk volt, 3. helyen. Norbi Lednecki, Buda nevű lovával. Gyerges Horné Szalidi, az ideje pedig 25-02. Második hely Druhé Miesto, Barbie Fazekosová, Omar, Mácsik Pár Bohatá,
22 67, 22,67-es idővel. Darby csak ott tud ebben az idővel a fölnőtt kategóriát már megnyertem volna. Tökéletes időnk van, párkát már nem lehet látni, mert előttünk vannak az istállók. Első hely Primer Miesto, István Tájér hercegnő, Rodeo Ranch, Okocs. Az idő, amivel megnyerte 21:09, Gatszegyenben 0,9. És ugyebár súgják, hogy ebben az időben már a szlovák bajnokságot is lehet nyerni. Gratulálunk az összes díjazottnak, de ugyebár az összes lovasnak is. Kategóriát váltunk, Barrel Race, a háromoldó. Junior, 10. hely, Bence Kis, Mancika, Jégvárkonyi lovastunk, 54 másodperc 4. 9. Karin Újvárjóvá, Duckfire Kotra Ranch, 47,38. 8. hely, Beata Piszkalikova, Regina Szekerenc Ranch Korárovo, 46,29. 7. Jessica Kisova, Fida Nyírvesz Nyíróce, 34,85 másodperc. 6. hely, Romana Piszkalikova, Regina... Hát, de még végig kell, hogy olvassam. Siesztél Miesto, Romana Piszkalikova, Regina Szekeres Ranch Kolárovo, 29,79 másodperc. És most pihenek. Gratulálunk! 5. hely, Norika Kotra, Duckfire Kotra Ranch, Kőigyarmat, 25,54. Duckfire, azaz Dagi. Kapott még egyet. Hova tetted neki? 4. hely, Stüté Miesto, Niki Magyarová, Szani Nyírvesz Nyíróce, 22,72. Nikit reméljük, hogy még többet fogjuk látni a versenyeken, mert elég jól kezd neki menni. Harmadik hely, Viktória Kertajová, Gina Szekeres Ranch Kolárovo, 21,41. Azt hiszem, hogy még a Viki se volt harmadik helyen. Viki! Második hely, Gruhe Miesto, Paulina Borneová, Mary, Jéka Langogo, Trimolce Gáhon, 19:30-as idővel. Első hely, Primer Miesto, Kati Szabová, Sára Zsigofan Bohata, 17,75. Ugyanaz lesz egy 5. Gratulálunk a junioroknak, és akkor felnőtt kategória, azaz az Open. 10. helye, Petri Dávid, Mona Lisa, Kotra Ranch, 17,83. Azért emeltem ki Lati első idejét, 17,75 és 83, 17,83. Dávid Peti ugyanis, ami a junioroknál az első hely,
Az lett volna a 10. hely a fölnőtteknél. Gratulálunk Petinek, ugyanis a 9. helyen Viki Uzsák, Csikó, Szanasztani Jelzét 17-41-et futott már, 8. hely Kinga Cséklő, Hilal, Szekeres Gúta, 17-41 holdversenyben voltak Vikivel, de viszont az első ideje jobb volt Kingának, így Kinga lett a 8. helyen. 7. hely Peti Kodra, Kassa Cameron, Kodra Rancs, 17-41 századnal volt csak jobb. 6. hely Bálint Ugrik, Rodi, Kodra Rancs, 17-27 szalag. Kinéti. Ötödik hely Martina Skalova, Sani, Iris Ilocet 17-22, szégyen más 22. Negyedik hely Stute Miesto, Tamás Takács, Romeo Takács, Veszkerváncs, 17-17, szedjen más, szedjen más. Még valaki segíteni, róla beszélni. Tomi, kétszer negyedik hely. Jó volt az érettségi. Abban is 4-esek voltak. Nem baj, 4-essel is még van. Látod, Tomi, nehogy örülnének, hogy megvan, még panaszkodnak ott 4-essel. 3. hely. Petik is, ja még ezek az anyukák, ugye? Persze. 3. hely. Petik is, Feminiszkipként, Jégvárkonyi Lovasklub, 16-85. Második hely, Druhé Miesto, René Tóth Kamikadze, Viktor Rancs, Szívő, 16-48. A fölnőtt kategóriának az első 3 lovasa már 16 másodperces időkkel futott célba. Húzzátok ki ma. Nincs itt a Rancsi, nincs, aki megforgassa a versenyt. És az első hely, Prvé Miesto, kategória Barre Race. Hát senki más nem nyerte, mint Monika Matušeková, Jeka Langovdor, Trudovská Blahom, 16-38. Monika Kuse vyhráva prvé miesto. Sedem na 27, 6 by malo byť. Koľko tým majú? Peti, serleget nem adtok neki? Monika? 18, 46, 17, 27. Mondjuk meg kell nyomani róla. Azt hagyjuk szalagok, mikor így nem meg kell. Bálint Dugri 17-63. 18. Piate miesto bolo jak? Piate miesto. Piate je Skalová. Tu sedí. Piate je Skalová. Takže jako Bálint, v tom funguje časy, oni by viděli. A druhá to je sedě do vás. Szépen állják meg hazavisznek. Na jó, mikor így előtt. Azon ebben Nátrovicsját Marti, a Motovicsját Uli. Van egy kis galibánk. Csak Árpi még a izé. Igen. Van egy kis galibánk. Azt hiszem, hogy Bálint majd te rólad lesz szó az 5. helyről, vagy a 6. mindegy, majd azt utána
Részletezzük, ki mond most? Egri Arbi. Egri Arbi. A 6. helyen. Wien, 6. hely. De várjuk, azt már kiosztottuk, nem? Nem. Jó? Egri Arbi, 6. hely. Azt mondja, hogy Egri Arbi, Wien. 6. volt Egri Arbi. Egri Western Wien. Profi Open, Gare Race, 3. hely, 3. miesto, Norbi Lednecki, Buda, nyerges, Belső Szeli, 17.89. Nem vagy. Szomorúan közlöm veled, hogy fölnőtt kategóriában is a 10. lennél. Második el, druhé miesto, kategória profi, Barbi Fazekasová, Omar, Mácsikpár, Bohatá. Jó. Barbi ideje 16.50 volt. Amúgy, amivel második előtt volna az Openba, hasonlításképpen. És az első hely privé miesto István Fehér, hercegnő, Ródióra Csokocs, 15.73-as idő. Hát mindenkinek szoktam hasonlítgatni az idejét, de Pityőjét nem lehet mihez hasonlítani. Hogyan súgnak? Ja, állítólag, hogy a Pityő idejét a Bélájhoz kell hasonlítani, és aztán... Akkor második vagy Pityú? Egyelőre ez minden, ugye? Igen, még a gyerek. Jó, és utána vannak nekünk ifjabb lovasaink. Látom, hogy ketten is jönnek, egyben van Romana Piszkaliková és Beata Piszkaliková. Mind a ketten. Regina nevű lovával. Aztán még várjuk, vagy rögtön hihatom a többit? Romanka. Norika, Karin. Kis Bence. Meg a Bence. Kis Bence! Ide, tam je. Strašný na tom je. Bence, nézz ide! Tarts így a kezedet föl a Jessica Kisová. poharat! Tarts föl! Tarts föl a poharat! Poharat tömett föl, magasra Bence. Gyere ide! Tarts föl a Poharat tömett föl, a másik kezedbe. Jessica, nem esjál! Jessica! Még a Karin és a Norika. Karin és a Nórika egy lovon vannak. Nem lehet a síja hallani. Piszkaligék, két csajszi, come here ide. Azaz gyertek ide, létszik, mert még elfelejtettünk valamit. Norika még vagy? Peti, állj meg! Még vagyunk mindenkivel? És jönnek a
No és akkor most jön a cowboy rész, lesz pályaépítés, tombola, majd azt a Peti megmondja, hogy lesz mostan, vagy nem lesz mostan. Az egy biztos, hogy a rendező és a magam nevében, szerintem a Sasa nevében is, a lovasoknak nagyon szeretném megköszönni a disziplinált lovaglázatot, a balesetmentes, gyönyörű jó napot. Nagyon örülünk neki, hogy nem voltak esések, annak még jobban, hogy sérülés abszolút nem történt. Peti tombola, vagy pedig pályaépítés. Zsolténak menni kell, ugye szerintem jó volna pályaépítés, cowboy rész, lovasok. Aki bejelentkezett, az marad, aki nem jelentkezett, de még bejelentkezhet. Az is marad. Aki nem megy, az is marad. És cowboy rész után pedig tombolahúzás. Megígérem az összes nézőnek, akit az eső nem fog innen elverni, és itt maradnak netán még a cowboy részre, még hogyha vizes is lesz a pálya. Egy olyat fognak látni, ami minden évben Kotránál el tud játszódni vizes pályán. Egy olyan kaszkadőrös lovas show szerintem, mert ezt már lovas show-nak kell. A lovasok közben köszönjük egy tiszteletkört, ďakujeme pekne každému jazdovi. Gratulujeme každému čestnékovi, tiszteletkör zenére. Peti, erre gyere! Kis Peti, gyere, te kezd a sort! Egy tiszteletkör, egy tapsot a lovasoknak a gyönyörű helytállásért. Gratulál mindenkinek! Gratulálok a kisajoknak! Pepsis Dávid, te veled még sokszor összefutunk. Fehér Istvánnak már a jövő nemzedéke ül maga előtt. Lacikám, köszönöm a 23:00-ás időt. Remi, hol fogunk még inni a érettségére? És még látom, most így hirtelen eszembe jutott Takács Laci az utolsó jövő hétvégére szívesen vár mindenkit Rákosztói-falun, Takács Western Rancson, ahol ugyanúgy vezérgetünk egy ilyen stílusú versenyt, és minden lovast, minden nézőt szeretettel várunk oda is. Piszkalit még elhatták a fehér kalapot, de nem baj, az majd elsőtől jó sáros lesz, jól fog az mutatni, mert ugye néz ki a tiszta western kalap. Anyuka, nyugodtan hagyd, nem kell azt letisztítani, ja, hogy teázó. Aha. Áméről egy végig.